Sziasztok, kedves AVTV nézők! Ebben a videóban megismerkedhettek egy Harman Kardon termékkel, amit úgy neveztek el, hogy Esquire 2. Mit tud ez a készülék? Tulajdonképpen a Harman Kardon a Harman márkacsoport alá tartozik, ugyanúgy, mint a JBL, így aztán az Esquire 2 több olyan funkcióval is rendelkezik, amik megtalálhatóak a JBL mobil hangsugárzóiban, csak itt egy jóval exkluzívabb és elegánsabb köntösben kapjuk meg mindezt. Úgyhogy rendelkezésünkre áll az Akubank szolgáltatás, tehát van itt egy USB port, amire rádughatjuk a mobiltelefonunkat, és ez a kis hangszorócska a benne lévő telep egész pontosan fogja visszatölteni, táplálni mobiltelefonunk akkumulátorát. Ugyanakkor telefonos kihangosítóként is működik az Esquire 2, ráadásul 4 darab mikrofon van benne, úgyhogy ha egy elegánsabb irodai környezetben szeretnénk például használni, akkor egyszerűen csak letesszük az asztalra, és hogyha rajtunk kívül mások is tartózkodnak a szobába, ők is beszélhetnek, az ő hangjukat is egész jól fogja rögzíteni a készülék. Egyéb iránt a hangminősége az szintén ismerős lesz azoknak, akik például a Flip 3-at már hallgatták korábban. Az Esquire tehát egy elegáns berendezés, egy mutatós készülék, ami tényleg mi elsősorban a nyakkendős felhasználóknak tudnánk javasolni, akik egy letisztult irodai közegben szeretnének egy kompakt, de nagyot szóló készüléket, nem produkál annyira testes és ütős hangot, kellemes háttérzenei célra viszont kitűnő, ettől függetlenül biztos, hogy lesznek azok, akik már elsőre meg fognak döbbenni ennek a viszonylag lapos és kompakt doboznak a testességétől. Egyébként itt hátul van rajta egy kis támasztóelem, úgyhogy nagyon igényesen még le is támaszthatjuk, hogyha azt szeretnénk, hogy átlósan betöltsük vele az egész szobát. Részletesen visszatérünk még a készülékre online olvasható cikkünk keretein belül, hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy mit tud az Esquire 2, akkor ne felejtsetek el ide kattintani a videó alatti hivatkozásra. Ha pedig további hifi és házimozi újdonságok érdekelnek, akkor tudjátok, hova kell visszajönni máskor is. Sziasztok!